Szeretettel köszöntelek, örülök, hogy benéztél hozzám. Ebben a videóban egy omlós, sajtos tejfölös pogácsát fogok készíteni, ami másnap is nagyon finom. Ha érdekel, tarts velem! Minden kommenttel, lájkkal, megosztással nagy örömöt okozol nekem. Ha a későbbiekben is szeretnél követni, kérlek iratkozz fel a csatornámra. Köszönöm! 1 deciliter meleg, de nem forró tejhez adtam egy csapott teáskanál cukrot. És belemorzsoltam 25 g friss élesztőt. Majd félretettem, hogy az élesztő felfusson benne. Közben egy tálba kimértem 500 g lisztet, amihez hozzáadtam 250 g vajat, és egy kicsit összemorzsoltam őket. Majd következett 2 tojás sárgája, a fehérjét jól zárható dobozban leszoktam fagyasztani. 150 g tejföl, 2 teáskanál só, végül pedig beleöntöttem az élesztős tejet, majd az egészet alaposan összegyúrtam. Ha nagyon ragad a tészta, egy kevés lisztet még hozzá lehet adni. Nálam most így áll, ehhez már nem tettem több lisztet, mivel úgyis lisztezett felületen fogom kinyújtani. Letakartam és szobahőmérsékleten 30 percig hagytam pihenni. Utána a tésztát lisztezett felületen téglalap alakúra nyújtottam, és a videón látható módon hajtogattam. Letakartam és 20 percig pihentettem. 20 perc múlva megint kinyújtottam és megismételtem a hajtogatást. Majd 20 perccel később ismét hajtogattam, tehát összesen 3-szor kell elvégezni a hajtogatást. A harmadik hajtogatás után kinyújtottam a tésztát. Legalább 1 ujjnyi vastag legyen, de ha magas pogácsát szeretnél, akkor ettől vastagabbra hagyd a tésztát. A tetejét éles késsel berácsoztam, majd megkentem felvert tojással. Végül pedig megszórtam reszelt sajttal. 4 cm átmérőjű pogácsaszaggatóval kiszaggattam. Sütőpapíros tepsire helyeztem őket, és 10-15 percig hagytam pihenni, amíg a sütő bemelegedett. 190 fokon 25-30 perc alatt aranybarnára sütöttem. El is készültek a pogácsák, nagyon jó puha, a tetején pedig finom, ropogós a sajtréteg. Remélem, te is kedvet kaptál az elkészítéséhez. A Facebookon Edith kedvenc receptjei néven találsz, a diétás ételeket pedig a Repeta diétás és finom név alatt gyűjtöm.
Köszönöm, hogy megnézted a videót, legyen szép napod!